Nekem az otthon a hátország, a visszahúzódás, a világból való kivonulás helyszíne. El van választva Budapesten is az a helyszín, ahol dolgozom és ahol lakom. 1 óra telik el, míg átérek az egyik helyszínről a másikra. Úgyhogy van idő átzsiripelni. A költészetben valami sokkal tradicionálisabb helyszín az otthon, ugye a 19. századi magyar lírában, és a keresztény gondolatkörben, ugye Isten haza család, valamiféle olyasmit jelent, amit kispolgári idillnek szoktak nevezni manapság. Babics Édes az otthon című verse, amelyik 1915-ös vers, és a recitativban jelent meg. Egy szexárdon fogant ciklusban a lehető leghagyományosabb otthonképet, magyar és keresztény otthonképet festi. 4 versszak, de nem szisztematikusan ábrázolja a 4 évszakot, hanem elkeverve azoknak az elemeit. Ez egy veretes, régi magyar vers, öblös hangúnak is mondhatnám, megtestesít mindent, ami nincs már. Van 4 sora, amelyik a hangfestő költészet illusztrációja volt egy példatárban. Ezt a 4 sort föl is olvasnám. Keresztútnál, hol tócsa pocsant, máskor most porfüstöl eléd, izzadtan áll meg, s levest locsant az ebédet vivő cseléd, édes az otthon. És ugyanilyen az árlat is. Bár újhó ablaknál marasztal, merengni lepkezáporán, édes az otthon. Ez a legmagasabb rendű magyar nyelvművészet, és ha ezt a verset böngészük, akkor nem ezt a házi köntösbe bújós, mamuszos, kispolgári világot látjuk, hanem egy valaha volt teljességet. De mint nosztalgikus helyszín mindig megmarad egy elképzelt, valóságelemekből összerakott otthon, Babicsnak Szexárd. Sokszor költöztem életemben, Debrecenben érettségiztem, akkor kerültem Pestre, először Zuglóba. 40 éves koromig csak a pesti oldalon, 40 éves korom után költöztem a házasságommal Budára, és a magam fanatikus módján mindegyik kerületnek vagy környéknek igyekeztem a titkára lelni, és a vándorlás az nem csak azt jelentette, hogy elkerülök egy nehéz, sűrű otthoni háttérből, hanem azt is, hogy keresem a végleges otthonomat Budapesten. Ahogy Babics is, ugye ez egy magányos vers, tehát egy magányos ivó, egy magányos verselő, egy magányos klasszika filológus, így áll előttünk Babics. Én is azt hiszem, hogy végigjártam ezeket a stációkat, vadultam, amikor kellett, soha nem lettem igazán bohém, és nem lettem kispolgár sem. Északi oldal. Egyetlen tölgylevél, melyet a szél megmozdít mögötted a kocsi úton, akkor a zajt kelt, akár egy kereplő, vagy mint egy hercegi cipősarok. Ilyen szapora, utamüteme, mikor a levegő mandula ízű. A holdvilágos filozófia otthon van itt, s kopár az otthona. Ilyen a várta. Nőttön nő a dolgok északi oldalán, a dús moha. Van hely a fejemben, egészen pontosan Stuttgart, ott írtam ezt a verset, egy hegyi kastélyban, amelynek a környezete pont olyan, mint nálunk a Normafa, csak nálunk nem kastély van, hanem egy, mondjuk így, egy elképzelt síparadicsom, nálam, egy regényben, és egyébként meg egy játszótér, meg rét és erdő.